A város legfontosabb híreinek, eseményeinek összefoglalóját a Pécs TV híradóját látják. Köszöntöm nézőinket! Január 1-ével 10,3%-kal emelkedett az öregségi nyugdíjminimumhoz kötött, valamint a szociális és gyermekvédelmi törvényben meghatározott ellátások összege. Ugyanekkor arányban emelkednek a baleseti járadékok is. De hogy mindez mit jelent a valóságban összegszerűen, kiderül következő tudósításunkból. Az idei évben a törvényrendelet szerint a nyugdíj legkisebb összege 18.310 forint lesz. A rendszeres szociális segély ennek a 80%-a pontosan 14.648 forintot tesz ki. Az időskorúak járuléka egyedülállók esetében 17.395 forint lesz, házastársak esetén 14.648 forint. A kiegészítő családi pótlék havonta 4.000 forint lesz gyermekenként. Mi a véleménye arról, hogy az idei évben több mint 10%-kal növekednek a nyugdíjak? Hát ezt köszönettel fogadjuk, csak nem fedezi a költségeket és az összes, mert az energiától kezdve a gáz, a víz, a minden, az drasztikus emelés van. Amennyivel növekedtek az árak, az nem fedezi a nyugdíj emelés. Tehát az nagyon alacsony, és akiket mondjuk különösen érint, hát magamról beszélek, még nagyon sokan vagyunk, akik egyedül élünk. Fratanoló János, az Egészségpolitikai és Szociális Bizottság elnöke elmondta, a minimál nyugdíj emelkedésével a szociális támogatásra szorulók száma is növekedni fog. Az eredeti igényünk 480 millió forint volt, most ezt 500-ra szeretnénk módosítani, remélem, hogy a Költségvetési Bizottság ezt elfogadja, és abban szintén csak reménykedni tudok, hogy megjelenik ez majd az állami normatív támogatásba, hiszen úgy tűnik, hogy a önkormányzatok rengeteg feladatokat kapnak, ugyanakkor a normatívákban ez nem igazán jelenik meg. Én úgy gondolom, hogy akik rászorultak a segélyekre, azok az idejében is meg fogják kapni, úgy, ahogy tavaly. A rendőrség informatikai fejlesztésének keretein belül megkezdte működését a Baranya megyei rendőrfőkapitányság weboldala. Stábunk az oldal elérhetőségéről és az eddigi tapasztalatokról érdeklődött. A belügyminisztérium már a tavalyi év októberében jelent meg az interneten rendőrségi honlappal, melynek a Baranya megyei rendőrkapitányság is része volt. Innen adódott az ötlet, hogy saját weblapot hozzanak létre. Törekedtünk arra, hogy többlet információkat adjunk a rendőrfőkapitányság életéről, így például nagy hangsúlyt helyezünk a bűnmegelőzési, balesetmegelőzési tanácsokról, vagyonvédelemről szóló fejezeteknek is helyt adtunk, és természetesen az áldozatvédelemről, ezzel kapcsolatos információkról is tájékoztatjuk az érdeklődőket, illetve az olvasókat. Az internetezők nem csak a főkapitánysághoz tartozó közérdekű címeket és telefonszámokat, hanem a legfrissebb rendőrségi napi híreket is olvashatják. Próbáljuk tovább fejleszteni majd ezt a honlapot, hogy legyen egy úgynevezett postaláda menüpont is. Ebbe a postaládába pedig az olvasóknak az észrevételeit, véleményét várnánk. Főleg a rendőrséggel kapcsolatosan, munkánkkal kapcsolatosan, illetve ha konkrét bűnügyekkel kapcsolatosan kívánnának bejelentést tenni, akkor ez is megtehető legyen. Ide várják továbbá azokat az ötleteket is, melyek a weboldal fejlesztéséhez járulnak hozzá. A weboldal elérhetőségi címeit a képernyőn láthatják. A Matáv ügyfelei közül jó néhányan már készhez kapták az új telefonkönyveket. Az elmúlt évekhez képest változott a kézbesítés rendszere. Az előfizetők ezentúl egyszerűbben és talán kényelmesebben juthatnak hozzá a fontos információkat tartalmazó kötethez. A telefonkönyvek terjesztésével megbízott iskolai szövetkezet diákjai december 18-a óta járják a megye településeit. Várhatóan január közepén végeznek a 135 ezer telefonkönyv szétosztásával. A munka 5 hétig tart, ez azért 5 hét és nem 3, mint például az aranyoldalaknál volt nyáron, mivel hát tél van, időjárás közbeszólhat, ezért hosszabb idő kell a munka elvégzésére. Igen sok diák vesz részt ebben a munkában, hiszen egész Pécset mi terjesztjük, valamint egész Baranyát. Baranyában 301 település van, úgyhogy 200-220 diákot mozgósítunk ebben a munkában. Ebben az évben a terjesztéssel kapcsolatban néhány változás lépett életbe.
A tavalyi évtől eltérően a diákok idén két alkalommal kísérik meg átadni az előfizetőnek a könyvet. A második alkalommal sem találják otthon az előfizetőt, abban az esetben egy értesítőt hagynak. Ezzel az értesítővel lehet átvenni a matákpontok valamelyikén utólag a telefonkönyvet. A közvetlen szomszéd is átveheti a telefonkönyvet. Az még változása a tavalyi évhez képest, hogy minden terjesztő diák egy kis névjegykártyával jár, ami rajta van a neve, illetve a terjesztő, illetve a MATÁV logója. A távközlési céghez a terjesztéssel kapcsolatban eddig kettő jogos panasz érkezett. Ezek az ügyfelek a postaládában találták meg a könyveket. Több bejelentés érkezett azonban a telefonkönyvek tartalmára vonatkozóan. Sokan kifogásolták, hogy bár nem kérték, adataikat mégis titkosították. Igen, előfordul, ennek egy darab oka van. Minden olyan esetben, amikor az előfizető adataiban változás áll be, az adatvédelmi törvényeknek megfelelően titkosítanunk kell az előfizetőnek az adatait, mindaddig, amíg egy új adatkezelési lapon nem módosítja ezt. Így fordulhatott elő az, hogy egy-két előfizető nem azt szerette volna, hogy titkos legyenek az adatai, de nem küldte vissza valamilyen oknál fogva ezt az adatkezelési lapot, és emiatt nem tudtuk visszamódosítani az adatait. A távközlési cégtől azt is megtudhattuk, hogy a tavaly kitöltött adatgyűjtő kérdőívek információi csak a következő telefonkönyvben szerepelnek majd. A tudakozó állományát azonban folyamatosan frissítik. A felröppent hírek szerint Magyarországon immár több áldozata is van a fertőző agyhártyagyulladásnak. A kommentárok azonban nem egyszer ellentmondóak. Mi arra voltunk kíváncsiak, vajon van-e regisztrált eset Pécsett is. A fertőző agyhártyagyulladás járvány veszélye az utóbbi években többször került a figyelem központjába. Önmagában az agyhártyagyulladás az egy komoly és súlyos megbetegedés. A kórokozók azok számosak lehetnek. Ezek közül napjainkban leggyakrabban az úgynevezett meningokokkuszról hallunk. Ennek is több típusa van. Egész pontosan 13 szerocsoportot különböztetünk meg, és ezen belül is leggyakrabban a B és a C szerocsoport az, ami napjainkban Magyarországon az izgalmakat kelti és a betegségeket okozza. A védőoltás az nagyon hatásos, attól függ, hogy milyen fajta van, ugye valami nagyon kicsi gyerekeknek is adható már, az egy 10 évig hatásos, ami felnőtteknek vagy nagyobb gyerekeknek adható, az 3-4 évig hatásos. A betegség tehát komoly veszélyt jelenthet egészségünkre, de létezik védelem ellene. Ezen kívül nem szabad elfelejtenünk, hogy 2000-ben mindössze 7 esetet tapasztaltak egész Baranya területén, és ezek közül egyik sem tartozott a rettegett C-típusú megbetegedéshez. Akik nálunk jelentkeztek tavaly ezzel a betegséggel, ez körülbelül ugyanannyi, ami az elmúlt években volt, tehát semmilyen eltérő gyakorisággal nem észleltünk. Jelenleg járványról nem beszélünk, járvány veszély potenciálisan fennáll, de reméljük, hogy nem lesznek a megbetegedések számában jelentős változások, emelkedések. Ha valaki mégis megmagyarázhatatlan fáradtságot, bágyadságot vagy lázat észlel önmagán vagy környezetében, keresse fel házi orvosát, hiszen nagyon fontos, hogy időben megkezdjék a kezelést. A szakemberek véleménye szerint azonban nem kell járványtól tartanunk. Szilveszter előtt hirtattunk arról, hogy a jótékony célú társadalmi szervezetek, alapítványok milyen akciókkal készülnek az év végére. Ezúttal arról érdeklődtünk, hogyan sikerült az előző év a rászorultaknak, és mire számíthatnak e szervezetek és támogatottjaik a 2001-es esztendőben. A Máltai Szeretetszolgálat életében az elmúlt év nagyon nehéz időszaknak bizonyult. A szervezet ezúttal is a rossz szociális helyzetben élők támogatására helyezte a hangsúlyt. Több ízben szerveztek tartós élelmiszergyűjtő akciót, és külföldről is rengeteg támogatás érkezett. Egész évben ez köszön vissza mindenhonnan, hogy tartós élelmiszer, ez kellene. Az akciót sikeresnek mondhatjuk, annak ellenére, hogy sok megpróbáltatásban volt részük az önkénteseinknek. A külföldi támogatóink nagyon kitettek magukért, amiről már régebben szó volt, azok a bizonyos cipős doboz akciók, amelyekben hát szeretett csomagok, önzetlen szeretett csomagok vannak, azok úgy érzem, elérték a céljukat. A jövőt illetően is ez a tervünk, hogy ne csak egy külföldi segítségre támaszkodó civil szervezet legyünk, hanem valamilyen formában a magyar társadalmat direktbe, indirektbe, de formáljuk is olyan irányba, hogy figyeljünk egymásra.
A Máltai Szeretett Szolgálat rengeteget köszönhet támogatóinak, valamint annak a csaknem 80 önkéntesnek, akik a gyűjtő akciókban részt vettek. Az 1989 óta működő Támasz Alapítvány meghatározó bázisa a hajléktalan ellátásnak. Az eltelt több mint egy évtized alatt kiépítették a rászorulók gondozásának komplex rendszerét. A nappali ellátásoktól kezdve az átmeneti szállás, a bentlakásos intézmények, az orvosi ellátás, a szociális információszolgálat, az utcai szociális munka, tehát ez fokozatosan épül ki durván 10 év alatt. Röviden a tervekről, ez az intézményrendszer minimális bővítése, most már nem feltétlenül a számszerű növekedés a lényeg, hanem ezeknek az intézménynek a felújítása, karbantartása és hát hatékonyságának növelése a cél. Még ebben az évben átadják azt a krízis családi átmeneti otthont is, amely megakadályozza majd az utcára kerülő családok széthullását. A város legfontosabb híreinek, eseményeinek összefoglalójával a Pécs TV híradóját látták. Műsorunkat időjárás jelentéssel folytatjuk, ha tehetik, maradjanak velünk. Folytatódik a lassú felmelegedéssel kísért borongós, csapadékos időjárás. Éjszaka felhős lesz az égbolt, helyenként az eső is eleredhet. Hajnalban ködfoltok kialakulására kell számítani, a hőmérséklet mínusz 5 fokig csökken. Csütörtökön eleinte változóan felhős lesz az ég, később egyre jobban megnövekszik a felhőzet és csapadékra is számítanunk kell. Élénk, időnként erős lesz a légmozgás, a hőmérséklet csúcsértéke plusz 3 és plusz 8 fok között alakul. Csütörtökön a dunántúli naplóban. Sok kicsi sokra menne, ám az idén több kisegyház kiszorulhat az 1%-os támogatásból, mivel új szabályok lépnek életbe a személyi jövedelemadó felajánlható 1%-ával kapcsolatban. A pénzügyi és kulturális tárca vezetője a törvénymódosítás értelmében e hónap végéig nevesíti azon kisegyházak körét, amelyek hoppon maradnak. Mozgolódik a Kárpát-medence. Az elmúlt évben közel 6000 külhoni lett magyar állampolgárrá. Pécsett 58-an tettek állampolgári esküt, ám több magyarországi nemzetiségi is kettős állampolgárrá vált. A Baranyában élő horvátok is könnyen lehetnek a Horvát Köztársaság állampolgáraivá, és a szlovák nemzetiségű magyarok is egyre többen kapnak úgynevezett különleges, külföldön élő szlovák státuszt. Végül a romániai kárpótlás miatt több száz Magyarországon élő, egykori erdélyi magyar lett, ismét románná. További részletek a csütörtöki dunántúli naplóban.